Én nem szeretnék elmenni innen. Ez a hazám, itt akarok élni, dolgozni és családot alapítani. Szeretném, ha itthon is találnék magamnak munkát. 10 év alatt 1 millió munkahelyet teremtünk Magyarországon. Mindent megteszek azért, hogy akit mégis elbocsátanak, rövid időn belül találjon magának új lehetőséget. Vállalkozó vagyok gyógyszerész, több embernek adok munkát. Cserébe adminisztrációs terheket és adóemelést kapok. Azt várom az új kormánytól, segítsen, megáncsoljon. Csökkentjük az adókat, a pénzt a vállalkozóknál hagyjuk, hogy a közterhek miatt senkit ne kelljen elbocsátani. Helyzetbe hozzuk a hazai cégeket. Az uniós pénzeket magyar vállalkozások támogatására fordítjuk. Az elmúlt években a szememláttára tették tönkre az egészségügyet. A kórházakat anyagilag ellehetetlenítették. Azt akarom, hogy az egészségügyben rend legyen. Rendet teszünk az egészségügyben, mert ez az ágazat nem visz, hanem hoz. Annyi rossz jut hallani mostanában, egyre jobban terjed az erőszak. Én biztonságot akarok, hogy akár éjszaka is nyugodtan sétálhassak Nagykanizsán. Országosan 3000 fővel növeljük a rendőrség létszámát. Nem maradnak rendőr nélkül Kanizsa peremkerületei és a környező falvak sem. Azt szeretném, ha Magyarországon is következménye lenne az emberségnek, elszámoltatnák mindazokat, akik tönkretették Magyarországot. Szavazataimmal támogatni fogom az elszámoltatást. Felelniük kell azoknak, akik visszaéltek a hatalmukkal, és morális romlásba süllyesztették az országot. Április 11-én szavazzon Cseresnyés Péterre és a Fidesz listájára.